Szeretettel köszöntöm a nézőket, ez az EU Vízió legújabb adása itt a Magyar Újságírók Országos Szövetségének sajtóházában. Én Ónodi Molnár Dóra vagyok. Ahogy a 2026-os országgyűlési választások időpontja közeleg, úgy pörög föl a kampány, és a kampánynak az egyik fő témája a Magyarországgal szemben elindult jogállamisági eljárás, illetve ennek az eljárásnak a következménye, hogy az uniós forrásokat befagyasztották részben, és hogy vajon hazahozhatók ezek a pénzek. A Fidesz esélyes kihívójaként pástra lépő Tisza pártnak az elnöke egyenesen azzal kampányol, hogy ő bizony haza fogja hozni ezeket a forrásokat. Ebben az adásban azt fogjuk megvizsgálni, hogy mennyire valószínű, hogy ezeket a forrásokat haza lehet hozni, illetve azt is át fogjuk beszélni, hogy hol tartanak az eljárások, mert nem csak a jogállamisági eljárás van Magyarországgal szemben, hanem még, ha valaki emlékszik rá, bizony elindult évekkel ezelőtt egy 7-es cikkelyes eljárás is. És köszöntöm az adás szakértő vendégét, Bárd Petrát, jogászt, aki a Rumbold Egyetem Állam- és Jogtudományi Karának professzora, illetve az ELTE docense, és emellett a CEU Demokrácia Intézet tudományos munkatársa. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Köszönöm, hogy itt lehetek. És akkor belecsapnék rögtön egy aktualitásba. Az Európai Bizottság legfrissebb jogállamisági jelentése szerint Magyarország továbbra sem teljesíti azokat a feltételeket, amelyek lehetővé tennék azt, hogy hozzájussunk a forrásokhoz. Itt a néző kedvéért kigyűjtöttem, hogy 8,4 milliárd euró van visszatartva a kohéziós alapokból, valamint 9,5 milliárd euró a Covid utáni helyreállítási alapból, és egy picit itt számolgattam, hogy ez az összesen 18 milliárd euró, ez ha forintban nézzük, akkor hogy néz ki? Ha 1 milliárd euró az nagyságrendileg 390 milliárd forint, akkor 18 milliárd euró az 7000 milliárd forint, a mihez tartás véget 500 milliárd forint a magyar költségvetésben egy havi nyugdíj költségvetési forrás, tehát hogy így nagyjából tudjuk, hogy ez a 7000 milliárd, ez mekkora összeg. De visszakanyarodva a jogállamisági eljárásra, van-e gyakorlati hatása ennek a friss jelentésnek? Kormányban úgy gondolom, hogy nem sokat foglalkoznak vele, úgy nézem, hogy beárazták ezt a kérdést, lemondtak erről a forrásról, de ha az unió összességét nézzük, akkor a hazánk unióban betöltött státuszára van-e hatással? Ez a jogállamisági jelentés, ez 2000-ben készült el először, és hogyha szabad még egy picit visszaugranom az időben, akkor 2015-ben az Európai Parlament kezdeményezte, hogy hozzanak létre egy úgynevezett monitoring mechanizmust, ahol az Európai Parlament, a Tanács és a Bizottság monitorozná az Európai Uniós értékeket, így a demokráciát, a jogállamiságot és az emberi jogokat. Azért tudom ezt ilyen részletesen, mert engem is felkért az Európai Parlament, hogy vezessek egy kutatócsoportot, és ennek a monitoring mechanizmusnak a részleteit kidolgoztuk. Ezt az Európai Parlament elfogadta, és egy parlamenti, jogi kötőerővel nem bíró dokumentumban ki is hirdette. Na most erre reagált a bizottság pár hónap múlva, utálta az egészet, a bizottság, az egész tervezetet. Azt mondta a bizottság, hogy ez egy nagyon nagyszerű ötlet, de hát nem a parlamentnek, meg a tanácsnak kell végezni ezt a monitoringot a bizottsággal együtt, hanem majd a bizottság egyedül fogja monitorozni ezeket az értékeket, és nem az összes értéket, tehát a demokráciát és az emberi jogokat nem, különösen arra tekintettel, hogy az emberi jogok felülvizsgálatára már létezik egy mechanizmus az Európai Unió Alapjogi Ügynökségénél Bécsben, hanem csak a jogállamiságot fogják vizsgálni. És akkor ebből lett aztán 2000-ben a bizottság éves jogállamisági jelentése. És akkor még nagyon komolyan vette a magyar kormány ezt a jelentést. Nem tudom, hogy a hallgatók, nézők emlékeznek-e arra, hogy az akkori igazságügyi miniszter, Varga Judit még egy külön Facebook oldalt is létrehozott, annak érdekében, hogy más tagállamoknak a jogállamisági problémáira rámutasson, és arra, hogy az Európai Unió az valójában egy kettős mércét alkalmaz Magyarországgal szemben, mert a finn számi kisebbségek jogaival keveset foglalkozik, míg mondjuk a magyar romáknak a jogaival sokat.
Aztán beáraszták valóban, tehát 2021-től már nem nagyon foglalkoztak ezzel a jogállamisági jelentéssel. Ez inkább közpolitikai vitákban merült föl, magyar emberi jogi szervezetek hivatkoztak rá, de tulajdonképpen a kormánynak a retorikájában már nem jelent meg. Miért nem jelent meg? Azért, mert ez egy puha mechanizmus. Tulajdonképpen semmilyen jogkövetkezmény nem fűződik hozzá. Ez az egyik kritikája egyébként a szakértőknek a mechanizmussal szemben, hogy ezt nem csatornázták be se kötelezettségszegési eljárásba, sem pedig pénzeket nem függesztenek fel ez alapján. Na most azért bizonyos fejlődésen ez átment, ez a jogállamisági jelentés, tehát azt hiszem, hogy most második alkalommal már országspecifikus javaslatokat megfogalmaztak. Ez nyilvánvalóan egy fejlődési lépés, de ezeknek az ország specifikus javaslatoknak nincs se határideje, sem pedig szankciója. Tehát tulajdonképpen nem érnek többet, mint a papír, amire nyomtatták, hogyha egy tagállam nem veszi komolyan. Van olyan tagállam, amelyik komolyan veszi, például tudjuk, hogy Dániában egy nagyon komoly vita alakult ki az ő bírói reformjukkal kapcsolatban, éppen a bizottság által megfogalmazott kritikák hatására, de a magyar kormány ez nem igazán vette tekintetbe. Sem ezt a jogállamisági jelentést, sem a korábbiakat. Miért ennyire fontos az Európai Uniónak a jogállamiság tiszteletben tartása? Most érhet az a vád, hogy a kalapácsos embernek minden szög, és akkor én jogász vagyok, és most azt mondom, hogy nagyon fontosak a jogszabályok az Európai Uniónak, de valóban az Európai Uniónak nincsen igazán se közös adóztatása, se közös hadserege, mint tudjuk. Ez nagyon nagy részt egy jogalapú rendszer. Hogyha a jogszabályokat nem tartják be, akkor megszűnik az Európai Unió, ahogy legalábbis mi ezt ismerjük. Tehát a jogszabályoknak a betartatása az egyszerűen létfontosságú az Európai Unió továbbélése szempontjából. De ugyanígy az egyéb értékek, például a demokrácia értéke is nagyon fontos. Most gondoljuk azt meg, hogy egy hipotetikus országban nem megfelelően szavazzák meg az országgyűlési képviselőket. Mondjuk nem tiszták a választások, mondjuk azt, hogy még szabadok a választások, de már nem tisztességesek. Valószínűleg ez akkor az európai parlamenti választásra is igaz lesz. Ez azt jelenti, hogy nem tisztességes eljárásban megszavazott képviselők kerülnek ki Brüsszelbe, illetőleg Strasbourgba, az Európai Parlamentbe, és tulajdonképpen az adott ország képviselői, azok delegitimálnak minden egyes Európai Uniós jogszabályt. Tehát megint csak azt tudom mondani, hogy létfontosságú az Európai Unió számára, hogy ezeket az értékeket betartják. És akkor egy harmadik értéket is hadd mondjak, az európai emberi jogokat. Például a büntető együttműködés területén egymásnak ki kell adnunk, át kell adnunk terhelteket, gyanúsítottakat, elítélteket, mert az a vélelem, hogy ha valakit elítélnek az egyik országban, akkor fair eljárás alapján fogják elítélni, és hogyha a szankció, az ő büntető szankciója az mondjuk börtönbüntetés, akkor megfelelő börtönkörülmények között fogják őt fogva tartani. Tehát nyugodtan átadhatjuk egy másik országnak is, hogy ott töltse le a börtönbüntetését, nem sérülnek majd az emberi jogai. Hogyha ez nem igaz, mint ahogy például kimondták nemzetközi bíróságok, hogy Magyarország vonatkozásában nem volt igaz, Románia vonatkozásában sem volt igaz, akkor nem szívesen működnek együtt a tagállamok, hiszen nem szeretnének potenciálisan egy emberi jogi jogsértésnek a részeseivé válni. Ugye van azért, ha nem is szankció, de azért ez a pénzfelfüggesztés, ez mégiscsak egy jogkövetkezmény, amiatt, hogy itt komoly korrupciós kockázatok vannak, ugye ez a költségvetéshez kapcsolódó mechanizmus miatt van így, és 2022-ben végül is úgy döntöttek, hogy befagyasztják a Magyarországnak járó forrásokat. Ez akkor még 21 milliárd volt, illetve ehhez kapcsolódott a helyreállítási alap, ami egy 10 milliárdos keret volt euróban. Ezt a 10 milliárdot aztán 2023-ban mégiscsak elérhetővé tette a bizottság Magyarország számára. Egy picit beszéljünk arról, hogy pontosan ennek a befagyasztásnak mi áll a hátterében.
Ez egy nagyon érdekes mechanizmus, és megint visszaugranék az időben, tehát már 2013-ban is létezett egy rendelet, ami alapján bizonyos pénzeket be lehetett volna fagyasztani. Be is fagyasztottak más tagállamok vonatkozásában, de az illiberálisnak mondott, vagy hibrid rezsimek vonatkozásában nem történt a 13-as jogszabály alapján ilyen befagyasztás, hanem az Európai Unió úgy döntött, hogy egy új mechanizmust hoz létre, és ez 2020-ra tehető egyébként. Nem is az Európai Unió mint olyan döntött így, hanem alapvetően az úgynevezett fukarországok kezdeményezték, tehát északi országok, illetőleg Hollandia, Ausztria kezdeményezték azt, hogyha hibásan költik el az Európai Uniós pénzeket, tehát adott esetben a finnek vagy az osztrák adófizetőknek a pénzeit egy másik uniós tagállamban, akkor be lehessen fagyasztani a pénzeket, és korrupcióra ne költsék ezeket. Igen, erre emlékszem, erre az időszakra beszüremkedett ezeknek az országoknak a belpolitikájába, tehát a választási csatározásaik része lett az, hogy milyen az Orbán Viktorhoz való viszonyuk, illetve hogy Magyarországon mi történik a jogállammal, mi történik a pénzekkel, és hát mindenki félt attól, hogy esetleg kockázatot jelent neki a választási küzdelemben az, hogy hogyan viszonyul Magyarországhoz. Pontosan, és akkor ne felejtsük el a kutatókat sem. 3 kutató, Kim Lane-Chappelle, John Moraine és Dan Kelemen írtak egy hatalmas tanulmányt, hogy hogyan történhetne különböző pénzeknek a befagyasztása. Akkor egyébként nagyon kevesen gondolták azt, hogy ebből lesz valami az Európai Unióban, de mégis megszületett az úgynevezett feltételességi mechanizmus. Ennek is elég hányatatott volt a sorsa, egyébként ahogy elfogadták, felvizezték magyar, illetve lengyel nyomásra, de végső soron... De meg is járta a bíróságot, mert mielőtt ezt elkezdték alkalmazni, ugye a magyar és a lengyel nyomásra és bírósági eljárás során kiderült, hogy minden rendben van, és az EU jognak megfelel ez a mechanizmus. Így van, 2022. februárjában születtek meg az úgynevezett IKER döntések a luxemburgi bíróság előtt, ugye ez a lengyel és a magyar döntések, szinte ugyanazzal a szöveggel, kis eltéréssel támadták meg az államok a kondicionalitási mechanizmust, és azt mondta a bíróság, hogy igenis volt jogalapja ennek a mechanizmusnak, és kimondta azt is, hogy nem csak a 7. cikkes eljárást lehet felhívni, hogyha sérülnek az európai értékek, így például a jogállamiság, konkrétabban például a bírói függetlenség, hanem létre lehet hozni más mechanizmust is, amennyiben ez a mechanizmus eltér a 7. cikkes eljárástól. Tehát egy második ugyanolyan 7. cikkes eljárást nem lehet létrehozni. De hogyha ez lényegében eltér a 7. cikkes eljárástól, akkor igenis létre lehet hozni más mechanizmusokat is. És ez a feltételességi mechanizmus, ez annyiban tér el a 7. cikkes eljárástól, ez tulajdonképpen, én nem is nevezném egyébként jogállamisági eljárásnak, ennek nem az a célja, hogy a jogállamiságot kikényszerítse, hanem az, hogy az uniós pénzeket védje, hogy az uniós pénzeket ne korrupt módon költsék el. Tehát kell lennie, hogy a bíróság mondta az ítéletében, egy valós kapcsolatnak az uniós költségvetés és a jogállami értékek között. Ami persze mégiscsak összefügg a jogállamiság állapotával, mert hogyha végre a közbeszerzések kitisztulnának, ha nem folynának el különböző oligarchák felé a pénzek, és működnének a hatóságok, a független bíróságok, akkor persze az mind-mind érinti a jogállamot. Tehát valójában, ha a korrupciót be lehetne számolni, vagy legalábbis minimalizálni lehetne, akkor azért nagyon sok minden helyre állna magától is. Így van, tehát alapvetően a korrupcióról lenne szó egyrészt, tehát a korrupcióra tekintettel lehet felfüggeszteni pénzeket, másrészt elsősorban a bírói függetlenségre tekintettel, tehát hogy minden cég biztos lehessen benne, hogyha mondjuk közbeszerzésen nem ő nyer el egy tendert, akkor független bíróság előtt megtámadhassa azt az eredményt, és egy igazságos ítélet szülessen, ne pedig különböző érdekekhez húzzon az adott bíróság, tehát független és pártatlan bíróságokra van szükség. Igen, a Transparency International Magyarország többször is pedzegette, hogy itt bizony nem csak a pénzek felhasználóit kéne górcső alá venni, amikor vizsgáljuk, hogy milyen
szabálytalanul költöttek el forrásokat, hanem a felügyelő hatóságokat is, például a közbeszerzésit, amely ugye látta, hogy mi a helyzet, és mégis vagy nem tett semmit annak érdekében, vagy ilyen látszateljárásokat folytatott le. Pontosan, pontosan. De visszatérve még 2022-re elindult ez a mechanizmus, és Magyarország akkor azért így egy más dolgot megcsinált. Volt egy igazságügyi reformszerűség, felállt az integritáshatóság, valamelyest ezzel a bizottság is elégedett volt, hiszen 10 milliárd eurót felszabadított, ebből lett aztán a pedagógusoknak béremelés. Hogy lehet, hogy ez megtörtént? Hogy elégséges volt ez szerinted? Ez érdekes, mert mérföldköveket határoztak meg, hát alapvetően a Covid helyreállítási alappal kapcsolatban, de ugye ezek kihatással lennének minden kohéziós alapra, strukturális alapokra is, hogyha ezeket a reformokat valóban megvalósítanák. Kezdetben azt mondták, hogy a 27 mérföldkövet csak egyszerre lehet megvalósítani, tehát ezek annyira egymásra épülnek, hogy nem lehet válogatni ezek közül, ez tetszik, az nem tetszik, vagy ezt hosszabb távon valósítjuk meg, ezt pedig rövid távon, aztán mégiscsak elfogadták azt, hogy csak bizonyos mérföldköveket valósítottak meg, és hát azt is úgy, hogy legalábbis szakértők és emberi jogi civil szervezetek szerint elég hiányos volt a megvalósítás, mondjuk az integritás hatóság vonatkozásában, a korrupcióüldözés vonatkozásában annyira nehéz voltaképpen az ügyészség helyére lépni, és fellépni abban az esetben, hogyha az ember korrupciót tapasztal, és az ügyészség nem végzi el a feladatát, szinte lehetetlen. Eljárásilag annyira meg van nehezítve a helyzet, hogy hát ez nem egy hatékony orvoslása a helyzetnek. Ennek ellenére az Európai Uniós szervek elfogadták azt, hogy bizonyos mérföldkövek megvalósultak, és felszabadítottak valóban 10 milliárdot euróban. Aztán persze a rossz nyelvek, vagy nem is tudom, hogy annyira rossz nyelvek azt mondták, hogy azért ez egy politikai játszmának volt az eredménye. Ukrajna vonatkozásában az fontos volt, hogy csatlakozási tárgyalások megkezdését Magyarország ne vétózza meg legalább, hogyha aktívan nem is szavazza meg, és voltaképpen ez volt a valós indoka. Hát az Európai Parlamentnek olyannyira nem tetszett ez a döntés, hogy pert indított a bizottság ellen. Ha ezt a pert megnyeri, tehát a bizottság nem tudja bizonyítani azt, hogy volt jogalap a forrásokat feloldani, akkor a magyar adófizetőknek ezt vissza kell fizetni, ezt a pénzt. Nem volt még ilyen eljárás, szóval igazából nem tudom, hogy mi lenne ennek a pernek az eredménye, hogyha megállapítanák, hogy tévedett az Európai Bizottság, hogy az arányos jogkövetkezmény volna-e, hogyha vissza kellene fizetni ezt a pénzeket. De valóban ez egy borzasztó izgalmas kérdés, hogy a feltételességi mechanizmus az intézmények közötti feszültséghez vezet már egészen a kezdetektől. Tehát érdekes, hogy Ursula von der Leyen nagy büszkén haknizott azzal, hogy alkalmazzák ezt a mechanizmust, és hogy mennyire igaz az, hogy ő és az ő bizottsága, a jogállamiságnak az őre, és akkor az európai parlamenti képviselők emlékeztették arra, hogy hát folyamatosan különböző nyilatkozatokkal kellett előrukkolniuk, be kellett perelniük többször az Európai Bizottságot, hogy egyáltalán alkalmazzák ezt a mechanizmust. Tehát gondoljunk vissza arra, hogy a választások előtt, még az előző 2022-es választások előtt a bizottság azt mondta, hogy igen, már létezik ez az eljárás, de nem fogjuk megindítani Magyarországgal szemben, mert először megvárjuk, hogy mi lesz annak a bizonyos pernek az eredménye, ahol Magyarország megtámadta a jogszabályt, aztán majd el kell fogadni ilyen iránymutatást, hogy ami majd a bizottság kezét vezeti, hogy hogyan kell ezt alkalmazni. Ugye ez egy eljárásjogi nonsens egyébként, ezt csak úgy zárójelben mondom, hogy a bizottságnak alkalmaznia kell az EU jogot, és semmiféle iránymutatást nem kell ahhoz elfogadni, hogy egy rendeletet alkalmazzanak. És aztán pedig azt mondták, hogy de hát már küszöbön állnak a választások, nem szeretnénk, hogyha azt a látszatot keltenek, hogy beavatkozunk a 22-es választásokba, úgyhogy majd utána fogjuk megindítani ezt az eljárást. És akkor is a parlament beperelte egyébként a bizottságot. Sajnos aztán ezt visszavonta, ezt a keresetet a parlament, mondván, hogy jó, valóban 22 áprilisa után megtörtént az eljárásnak a megindítása, pedig ez egy nagyon izgalmas jogi kérdés, hogyha létezik egy eljárás, és létezik egy jogállamisági probléma,
akkor a bizottságnak meddig van mérlegelési jogköre, és honnantól lép be egy kötelezettség, hogy ő megindítsa ezeket az eljárásokat. De sajnos nem fogjuk megtudni, mert ezt az eljárást, vagy ezt a keresetet visszavonta a parlament. Azt viszont meg fogjuk tudni, hogy vissza kell-e fizetni Magyarországnak ezt a pénzt, vagy nem. Ezek az eljárások egyébként, tehát most arra gondolok, amit a parlament indított a bizottság ellen a 10 milliárd felszabadításával kapcsolatban, mennyire húzódhatnak el, vagy mi szokott lenni az átlagos idő? Hát ilyen eljárás ugye még nem volt, tehát erre nem nagyon tudok mit mondani, de ha csak a kötelezettségszegési eljárásokat nézzük, akkor ezek bőven elhúzódhatnak egy éven túlra. Hát Magyarországgal szemben több is van, ami meg nagyon hosszan tart igen, már. Tehát, igen. Nem csak ez az eljárás van, hanem ahogy említettem a bevezetőmbe, a 7-es cikkelyes is. Ezzel mi a helyzet most, mire lehet számítani? Ugye ebben Magyarország mindig nagyon kényelmesen viselkedett, Orbán Viktort annyira nem érdekelte, mert ahhoz, hogy itt komoly döntés szülessen, ahhoz ugye mind a 26 tagállamnak együtt kell szavaznia Orbán Viktor ellen, és hát mindig lesz egy cimbora, aki éppen hatalomra kerül, aki majd őt megvédi. Most is látjuk, hogy a cseh választásokon egy olyan jelölt nyert, aki jó viszonyt ápol Orbán Viktorral, tehát lehetséges, hogy ismét számíthat arra, hogy valaki majd megvédi. A szlovák elnöknél is számított erre. Ott kicsit a szlovák belpolitikát tekintve úgy látom, hogy az nem teljesen evidens, hogy mennyire barátkozik Orbán Viktorral. Éppen amikor szüksége van rá, akkor barátkozik, de hogy ott nem láttam ezt a stabilitást, de a Babisnál úgy érzékelem a cseh politikai vezetőnél, hogy ott okkal számít arra, hogy megvédi majd Orbán Viktort. Igen, valóban. Én megértem Orbán Viktort, hogy nem nagyon foglalkozik ezzel az eljárással, még pedig azért, mert a 7. cikkes eljárásnak 2 fő része van. Ugye a 7. cikk első bekezdéses eljárás az egy ilyen megelőző eljárás, tehát ott azt állapíthatják meg az Európai Unió intézménye, hogy fennáll a veszélye annak, hogy 2. cikkes, tehát Európai Uniós értékeket megsértett egy tagállam, így például a jogállamiságot, a demokráciát vagy az emberi jogokat. Ezt úgy szoktuk mondani a jogban, hogy ez egy lex imperfecta, az azt jelenti, hogy nem tökéletes jogszabály, tehát nincsen szankciója. Tehát ez egy megállapítás. Megállapítják, hogy valóban sérülhetnek a jogállamiságnak az elvei, és esetleg ajánlásokat fogalmazhatnak meg az intézmények. Tehát ennek a 7. cikk első bekezdéses eljárásnak az értéke, az pont olyan, mint a bizottság jogállamisági jelentése. Semmi. Ehhez képest van a 7. cikk második bekezdés és harmadik bekezdéses eljárás, ez az úgynevezett szankciós eljárás, és itt már, hogyha sikerül a megfelelő többséget, tehát az egyhangúságot megszerezni, akkor valóban fel lehet függeszteni egyrészt a tanácsban a szavazati jogokat, de nem csak azt, hanem általában a szerződésből származó jogait a tagállamok. Nem tudjuk, hogy ezek mely jogok, itt lehetne kreatívkodni, hogy milyen jogokat lehetne felfüggeszteni, ezt mi nem tudjuk, ugye ez jogilag azért nehéz, mert azt gondoljuk, hogy a tagállamnak olyan jogait azért nem lehet felfüggeszteni, amelyek az európai polgárságból származó jogokat sértenék. Tehát például a Schengent nem lehet a határokat lezárni. Úgyhogy innentől kezdve nem tudjuk, hogy mik lennének azok a szankciók, amik azért hatékonyak egyrészt a kormánnyal szemben, másrészt viszont az embereket nem bántanák. De mondom, itt lehetne nagyot álmodni a különböző intézményeknek. Most a megelőző eljárásnál ott egyébként 4/5 többség szükséges, tehát azért az akár meg is lehetne. Ennek ellenére nem igazán halad a Magyarországgal szembeni eljárás, mert volt 7 meghallgatás, és tulajdonképpen sehová nem jutottunk ezzel az eljárással. A szankciós részt pedig... Politikai oka van ennek? Igazából nem tudom megmondani. Tehát a tanácsban nem halad ez az eljárás, senki nem igazán szereti ezt a 7. cikkes eljárást.
Ugye ott azt hiszem, hogy ennek azért van egy ilyen pszichodinamikája is, amikor ott egymás szemébe kell nézni, és azt mondani, hogy te már nem vagy demokrácia, hanem tulajdonképpen egy hibrid rezsim vagy, és ezt most nem én mondom, hanem az Európai Parlament mondta, szedd már össze magad. Valószínűleg ez így nem működik. Minden országnak van valami vaj a füle mögött, tehát ez a másik indok, ami miatt nem akarják megindítani. Az a probléma, hogy mindenhol van valami, de ilyen töményen nem jelentkezik sehol. Igen, ezt az eljárást nem arra találták ki, hogy alkalmazzák, hanem csak fenyegetésre. Úgyhogy ez ilyen szempontból nem nagyon hatékony eljárás. Akkor Orbán Viktor tulajdonképpen jól teszi a maga szempontjából, hogy nem foglalkozik vele. Én azt gondolom, hogy csak a pénz beszél, és a 7. cikk első bekezdéses eljárásnak a végén nincs semmilyen szankció. Egyébként van egy harmadik eljárás, és ugye a kötelezettségszegési eljárás, és annak egyébként lehet pénzügyi szankciója, tehát még ezt is sokkal hatékonyabbnak tartom, mint a 7. cikkes eljárást. Hát és van egy európai bírósági döntés a migráns témában, amiben ugye naponta 1 millió eurót kell fizetnünk, az ugyan nem egy eljárás, de egy komoly szankció, és már nem is tudom hány millióra dúzzad föl ez a büntetés, amelyet meg kell fizetnie Magyarországnak azért, mert nem tartja be a menekültügyi jogszabályokat. Így van, tehát egyrészt volt egy 200 milliós szankció, és utána naponta, amíg nem teljesítjük az eredeti ítéletet. Ez ma is van, tehát ez folyamatosan ketyeg az óra, minden nap 1 millió eurót kell fizetnie a magyar államnak. Na most ezt a döntést, ezt megtámadja a magyar kormány bíróság előtt, legalábbis ez jelent meg a sajtóban, hogy erre külön pénzeket allokáltak, hogy nemzetközi bíróság előtt, hogyha jól értem, megtámadják ezt a döntést. És az a nagyon érdekes ebben, hogy nem az eredeti döntést, tehát a menekültekkel kapcsolatos döntést fogják megtámadni, hanem azt a döntést, amiben kiszabja a büntetést a luxemburgi bíróság. Tehát tulajdonképpen megkérdőjelezi a magyar kormány a luxemburgi bíróságnak, az Európai Unió bíróságának azt a jogát, hogy kikényszerítse a saját döntéseit. Tehát azt mondja, hogy hozhatok mindenféle ítéleteket, persze, majd megnézzük, hogy végre tudjuk-e hajtani, vagy nem, de az, hogy már ennek kézzelfogható szankciója legyen, na ezt már nem tűrjük. Na most, hogyha valóban az Európai Bíróság nem hozhat olyan ítéletet, amely szankciót foglal magába, akkor megint csak vége az Európai Uniós jogrendszernek. Mert akkor megint egy gentleman's agreementnek a témája lesz, hogy most akkor vagy betartom ezt az ítéletet, vagy nem. Van egyébként példa a tagállamok között olyanra, hogy ilyen szinten fittyet hánynak az Európai Bíróság döntésére? Vannak feszültségek, különösen felsőbb bíróságok és az Európai Bíróság között, tehát például Alkotmánybíróság, Legfelsőbb Bíróság és az Európai Bíróság között, de azok más természetűek ezek a döntések. Tehát például a Német Szövetségi Alkotmánybíróság szokta azt mondani, hogy mi jobban védjük az emberi jogokat, mint Luxemburgban, és amíg ez a helyzet, vagy hát ez egy nagyon régi ítélet, amíg ez a helyzet, addig nem fogjuk minden esetben elfogadni az Európai Bíróságnak az ítéleteit. De ugye nem azért, mert lárpurlár szemmel megyünk az európai joggal, hanem azért, mert mi magasabb sztenderdeket képviselünk adott esetben, mint az európai jog. Egyébként, hogyha a nézők egy kicsit összezavarodtak itt a különböző eljárásokkal kapcsolatban, nem csak ők vannak így ezzel. Angela Merkel éppen nemrégiben turnézott itt az önéletrajzi ihletésű könyve kapcsán a Magyarországon, és a Partizánnak adott interjújában ő is összecsúsztatta a különböző eljárásokat. Úgy nyilatkozott, hogy a 7-es cikkelyes eljárással kapcsolatban az volt az álláspontja, hogy a magyar félnek bizonyítania kell, hogy nincsen korrupció. De ez ugye nem az az eljárás volt, és azt is mondta ebben az interjúban, amit a Partizánnak adott, hogy az EU által kért intézkedéseket Magyarország meghozta, és egy tisztességes kompromisszum született. Így van. Nagy csalódás volt hallgatni, főleg jogász szemmel, amikor azt mondta, hogy a német elnökség alatt lefolytattuk a 7. cikkes eljárásokat, és meg is vontuk a pénzeket Magyarországtól. Ugye, ahogy mondtam, a 7. cikkes eljárásnak, ami legalábbis Magyarországgal szemben folyik, nincsen semmilyen szankció, semmilyen pénzeket ez alapján
nem vontak meg, és nem is fognak felfüggeszteni, és valóban ezt többször meg is ismételte, nem akartam hinni a fülemnek, úgyhogy többször lejátszottam. Hát igen, ez egy nagyon nagy csalódás, hogy tulajdonképpen Európa kvázi vezetője a mai napig összekeveri a különböző jogállamisági eljárásokat, és hát azt gondolom, hogy az egész interjúra rányomta a bélyegét ez a viszonylag torz szemlélet, illetve az önreflexió hiánya bizonyos szempontból, amit itt említettél is. Visszakanyarodva a pénzekhez, ugye nem sokára le kell zárni ezt a költségvetési Igen. ciklust, amiben most vagyunk, és amiben fel van függesztve ez a rengeteg pénz, amire nagyon szükségünk lenne. A GDP arányosan 3,5-3,6%-ot tettek ki ezek a pénzek, és most amennyi bejön, az körülbelül 1%, tehát rettenetesen hiányzik a gazdaságból is, a társadalmi programok is lélegeztetőgépen vannak, amelyek ezek alapján, a pénzek alapján tudtak működni. Szerinted, hogyha lesz egy kormányváltás, akkor és hirtelen csatlakozik Magyarország az Európai Ügyészséghez, átalakítják az intézményrendszert, amit nem lehet tudni még, hogy lesz-e kétharmada egy felálló új kormánynak, de mondjuk tekintsük ezt az optimális helyzetet, hogy vissza lehet állítani sok intézménynek a függetlenségét, akkor mennyi érhető el a felfüggesztett pénzből, vagy ennek a nagy része már elveszett? Ehhez nem értek. Én közgazdászoktól azt hallottam, hogy ennek a nagy része ez elveszett. Gyakorlatilag elveszett, egy 15%-át tudjuk visszahozni. Ugye ennek részben az oka, hogy ez a pénzügyi keret, ez a többéves pénzügyi keret, ez 2027-ig tart, tehát ennek a 21-27-es keretnek a pénzeit, azt alapvetően a Fidesz kormány tudja lehívni, már pedig a Fidesz kormánnyal szemben nagyon komoly jogállamisági és egyéb aggályok merülnek, korrupciós aggályok merülnek, amit föl, ők nem fogják tudni. Na most ők tovább toltak, tehát ami még az eljárás elindításakor nem volt, például szuverenitásvédelmi hivatal, vagy nem volt ilyen súlyosan korlátozva a gyülekezési jog, mint ahogy most idén láttuk a budapesti Pride-dal kapcsolatban, tehát csak súlyosbodott a helyzet. Igen. De tőlük és valóban nem várható az, hogy... Ha lenne akár ennek a kormánynak elméletileg, akár egy másik kormánynak szándéka arra, hogy megfordítsa ezeket a folyamatokat, küzdjön valóban a korrupció ellen, visszaállítsa a bírói függetlenséget, megszüntesse az alapítványi egyetemeket, stb. Ezek hosszú folyamatok. Tehát ezeket néhány hónapon belül nem hiszem, hogy véghez lehet vinni. Ezt láttuk Lengyelországban is, hogy mennyit küzdött a Tusk kormány, illetőleg Ádám Bodnár igazságügyminiszter a bírói függetlenség helyreállításával, és a mai napig nem sikerült különböző belpolitikai okok miatt helyreállítani a bírói függetlenséget, ez sajnos egyik napról a másikra nem fog menni. Jogilag egyébként van rá lehetőség, hogy látod, hogyha mégis elindulnak ezek a folyamatok, hogy esetleg a elszámolási időszakot kijebb tolni, vagy valamit módosítani ahhoz, hogy a források elérhetők legyenek. Ez egy hipotetikus kérdés, megfogalmazás, de sok mindent lehet módosítani. Tehát ez politikai alkú kérdése, tehát ez teljesen nem zárnám és ki. Végül is a Unióban nagyon sok minden ezen múlik. Igen, nagyon sok minden. Én azt gondolom, hogy túl sok minden, tehát azért Lengyelország vonatkozásában láttuk, hogy például a 7. cikkes eljárást azt azonnal leállították, ahogy megszavazták az új kormányt. És azért túl korai volt. Tehát most minden tisztelet mellett, és én azt gondolom, hogy különösen az igazságügyminiszter, aki egyébként évfolyamtársam volt a CEU-n, úgyhogy jól ismerem. Én azt gondolom, hogy egy maximálisan tisztességes szakember, és tényleg mindent megtett, hogy helyreállítsa a jogállamiságot és a bírói függetlenséget, de nem sikerült. Tehát azért abban a pillanatban, amikor egy kormány megalakul, nem lehet tudni, hogy 100%-osan sikerül megtenni ezeket a reformokat. És szerintem egyszerűen hiba volt felfüggeszteni a 7. cikkes eljárást, mert most már nem tud hivatkozni akár a mostani igazságügyminiszter, akár a korábbi arra, hogy hát lám, nekünk azért még van egy Európai Uniós kötelezettségünk, hogy felfüggesszék, vagy megszüntessék végre ezeket az eljárásokat, hanem most már úgy teszünk, mintha minden rendben lenne Lengyelországban is, holott pontosan tudjuk, hogy ez nem így van. Talán a tanulási folyamatban a lengyel példa az irányba tolja az uniós vezetőket, hogy ideje korán ne függesszék föl
az ilyen típusú eljárást. És még egy dolog motoszkál bennem, hogy most indul a új költségvetési ciklusnak a éles vitaszakasza, hogy hogyan igen. fog ez kinézni, és ki mennyit fog tudni ebből kapni, ebből a hatalmas forrásból. Én úgy látom a vitákból, hogy a jogállamisági feltételek szigorodni fognak. Ez így van. Tehát a pénzekhez, ha így marad minden, ahogy eddig volt, nagyjából nem fogunk tudni hozzáférni. Azt hiszem, hogy Csaba László közgazdász fogalmazott úgy, hogy ott lesz a mézesbödön, de Magyarország nem fog tudni abba bele. Ez így van, tehát ugye be akarják vezetni, talán okos kondicionalitásnak mondják magyarul, ezt a smart conditionality-t, hogy egyrészt közvetlenül férjenek hozzá a kedvezményezettek az Európai Uniós pénzekhez, és ne a saját kormányukon keresztül, másrészt pedig, hogy feltételekhez szabják, tehát akár mérföldkövekhez, azoknak a teljesítéséhez fűzzék az Európai Uniós pénzekhez való hozzáférést, és ugye nem csak a kohéziós, hanem és a strukturális alapokét, hanem minden Európai Uniós eurót, vagy az onnan származó eurót majd ilyen kondicionalitáshoz fogják kötni. Valószínűleg a tagállamok vezetői ezt jóvá fogják hagyni, hiszen mindenhol az érdek, hogy ezek a pénzek fejlesszenek, előrébb vigyék az országoknak az életét, tehát hogy ez közös érdek. És ne a korrupciót mélyítsék. És azt gondolom, hogy ez sokkal hatékonyabb út lehet adott esetben, mint egy 7. cikkes eljárás, ami hát ugye a szankciós részét még csak meg sem indították. Köszönöm szépen Bárd Petra jogász professzornak, hogy a vendégünk volt, önöknek pedig köszönöm a megtisztelő figyelmet, most ennyi fért az Eurovízió adásában.